Február közepéig látható a premontreiek gyerekszemmel rajzpályázat alkotásai a csórnai premontrei templomban. A pályázatokat január 29-én vasárnap díjazták. Több mint 50 pályamunkát bírált el a zsűri. Műsorunkban Balogh Tatai Renáta pedagógus értékelte a rajzokat. Hát az ötlet az én agyamból pattant ki úgy augusztus környékén, és megkerestem vele Bertalan atyát, hogy mit szólna hozzá, meg lehetne valósítani, mert hogy nagyon szívesen segítkeznénk benne, mint rajztanárok, és mondta, hogy teljesen mellettünk van, és hogy térjünk vissza rá ősszel, és akkor november környékén kezdtünk el ezzel kapcsolatban komolyabban így diskurálni, kitaláltuk a címét, a kiírást pontosan, hogy kiknek szól, milyen méretbe készüljenek az alkotások, és hogy a technika az tetszőleges volt, és meghirdettük. Azt hiszem, hogy november közepe körül lehetett, és akkor a gyerekeknek volt rá, hát december 20-a körül idejük, elég sok szerintem, ahogy lehet látni, a kedves érdeklődők bejön és körbenéz, látja, hogy színvonalas munkák születtek, nagyon sokfajta technikával dolgoztak a gyerekek, vannak festmények, pasztelkrétával készült képek, fekete-fehérbe, tűfilccel, ceruzával, tehát tényleg nagyon sokfajta technikával dolgoztak. Megmondom őszintén, könnyű is volt őket inspirálni, mert a premontreiek, ahogy tudjuk, azért Csónán eléggé jelen vannak, és így mindenki hallott róluk, és így könnyű volt ezzel kapcsolatban dolgozni. Hogyan történt a zsűrizés, illetve a díjkiosztás? Hát a zsűrizés úgy történt, hogy a beérkezett pályaműveket a Bertalan atya vezetésével Bognárné Katalin, a Rákóczi-ba tanító tanárnő, a testvérem, Pénzes Tatai Ágnes és jó magam, így hárman voltunk a zsűrik, és akkor úgy csináltuk, hogy ha valamelyikünk érintett volt, mert nyilván mi is dolgoztattunk a gyerekekkel, akkor a Bertalan atya volt a fő szó, és ő mondta, hogy akkor hogyan legyen a sorrend. Úgyhogy elmondtuk, hogy mit nézzen, kompozíció, színek, technika használat, és akkor így nagyon gördülékenyen ment a dolog egyébként, úgyhogy jó volt. Mit kaptak a gyerekek? A gyerekek kaptak emléklapot, és kaptak az első három helyezett kapott ajándékutalványt, meg a különdíjasok könyvet hozzá még, úgyhogy nagyon értékes dolgokat. Ja, és minden résztvevő kapott csokoládét is, meg egy picike kis könyvecskét, úgyhogy az még fontos, hogy mindenki kapott valamit. Folytatódik, ez nagyon jó ötlet, hogy kitalálnak egy témát a rajzpályázatokhoz. A premontreiek gyerekekkel úgy tűnik bejött, tehát nagyon sok alkotás érkezett. 2023-ban még várható hasonló kreatív ötlet. Hát vannak ötletek, de Bertalan atyával nyilván egyeztetni kell, úgyhogy erre még úgy nem válaszolnék. Maradjon titok, hogyha közben kiötöljük együtt, akkor majd úgyis tájékoztatunk mindenkit. De terve vannak dolgok, úgyhogy... Ez egy új együttműködés? Tehát a művészeti iskola pedagógusa és mondjuk a premontrei apátság között? Hát akár lehet is, de igazából ilyen hátsó szándék nem volt benne, csak volt egy jó ötlet, amit így próbáltam így ez alapján megvalósítani így a Bertalan atyával és az egész rendházzal együtt.